Sziasztok! Ez itt az ISP Lab második adása. Az elsőt folytatván még mindig a Force 425-tel foglalkozunk. Ugye az előző adásban bemutattuk a terméket, azt, hogy a gyártó mire szánja azt, milyen alapspecifikációi vannak, hogy néz ki, mi a felépítése. Majd ugye elküldtük partnerünknek, Szász Petyának, a Zenetnek. Sziasztok! Ő a technológiai igazgatója a Zenet Telekomnak, és ők tesztelni kezdték az eszközt, tesztelték rossz környezetben, értem ez alatt, hogy interferencia által sújtott területen, majd pedig letesztelték, hogy maximum mit tud a link, mégpedig ugye egy tisztább környezetben, rövidebb távon. Szerintem vágjunk is bele! Petya, mesélj, mit gondolsz magáról a termékről először is, amikor készhez kaptátok, akkor mi volt az első benyomás? Tetszett a termék, megtisztelve éreztük magunkat, hogy a Cambium gondolt ránk ezzel a teszttel, ugyanis ez még akkor ugye nagyon beta fázisban volt, vagy nem tudom, hogy fogalmazom. Igen, ez a early beta tester kategória, amit a Zenet kiérdemelt a Cambiumnál tulajdonképpen. Nem most először, olyan termékek jutnak el hozzájuk, amik még nincsenek kész, és ők már akkor tanulmányozhatják. Így van, tetszett, ránézésre egyből feltűnt, hogy sokat fejlesztettek rajta. Csőtáppal van megoldva a rádió és az antenna kapcsolata, és ha jól tudom, emelték az IP megfelelőséget is. Így van, ez most már, igen, ez IP67-es, míg a Force 325-öt egyébként közben becsökkentették IP55-re, és ugye ilyen külön kiegészítővel lehet elérni azt, hogy IP65-ös legyen igen. Talán. Na, tehát tetszett a termék, nem sokat játszottunk vele a raktárba, igazából egyből ki lett véve a kiszemelt állomásokra, és úgy beszéltük meg az Access Point-tal is, hogy 2 helyszínen teszteljük a rádiót. Először kiraktuk egy olyan, vagy pontosabban 2 olyan bázisállomásunk közé, ahol aztán tényleg 5 GHz-en minden van, tehát zavart környezet volt, de ez is cél volt, hogy egy ilyen tesztet is csináljunk, és egész konkrétan egy kisebb bázisállomásnak a gerince lett kiváltva ezzel a rádióval a teszt idejére, és pont. És pont. Jó, oké, tehát akkor először lefedőhálózat, multipont, betáplálja ugye ez mint gerinchálózati megoldás, és akkor itt mértetek ilyen átlagos, valós felhasználás szerint? Hát magának az állomásnak abban az időben nem volt nagy forgalma, gyakorlatilag ilyen 50-60 megabit volt az, amit az a ilyen 100 alatti felhasználó volt arra az állomásra csatlakoztatva, tehát ennyit produkált, viszont ezt relatíve stabilan hozta. És akkor utána, hogy izzasszátok a vasat, utána jött az a koncepció, hogy a multipont hálózaton keresztül ugye több kliensről elkezdjetek forgalmat generálni a másik oldalra. Igen. Azt csináltuk, hogy az ügyfeleknél levő kis mikrotik végponti eszközből mértünk már egészen föl Budapestig, és egyszerre a 4 vagy 5, vagy akár helyenként, vagy időnként több végponti eszközből is egyszerre mérve próbáltuk megizzasztani a linket. Ezzel a teszttel értünk el ilyen 300 megabit körüli forgalmat magán a Force 425 pont linken, ami szerintem jónak mondható, tekintve, hogy tényleg nagyon zajos környezetben volt. Ez látszott is a rádión, hogy nem a legmagasabb, legideálisabb moduláció működött, úgyhogy a csökkentett modulációnak megfelelően elfogadható érték volt ez. Tehát ilyen 300-350 megabit egy irányba. Amikor ugye egy időben 2 irányba mértetek, akkor ez lecsökkent, ugye? Igen. Picivel ilyen... Hát 300 alatt volt akkor már, igen. Ilyen, nem is tudom, 250-300 mega között volt akkor az agregát. Mondjuk azért még így is szép eredmény, tehát egy zavart környezetben ilyen 300 megabit körüli kapacitásra számolni, azért az nem rossz, főleg, hogyha egy ilyen eszközről beszélünk, ami nem egy high-end gerinchálózati megoldás. Így van, hát tudni kell hol kezelni a rádiót, hát nyilván 5 gigáról beszélünk,
úgyhogy alapvetően nem volt probléma vele. És azt még hozzátenném, hogy akkor még nem is volt véglegesnek mondható firmware, bár nem tudom, hogy most már annak mondhatjuk ezt, az 5.0.1-est, ami a közbe kijött, ugyanis a Cambium küldött folyamatosan újabb és újabb beta firmware-eket, amivel tudtuk tesztelni. Tehát akkor, amikor ezeket a teszteket csináltuk a zavart környezetben, akkor még egy erősen fejlesztés alatt álló firmware-rel működtek a rádiók. Jó, akkor lement ez a teszt, és akkor utána meg akartuk nézni, hogy ugye a kambiumos mérések, azok ennél jóval magasabb eredményeket ígértek, mert ugye az előzetes információk, amik ugye a disztribúciókhoz eljutottak, abban az volt, hogy itt ilyen 800 megabites kapacitást azért el lehetne várni, 80 MHz-es throughput. Ja igen, elfelejtettünk beszélni arról, hogy volt beállítva a link minden teszt alatt kb., vagy legfontosabb paraméterek szerint. Hát igen, mivel ez ilyen performancia teszt volt, ezért csak 80 MHz-en néztük meg, és a rádió EPTP módban volt beállítva, ezen kívül ugye viszonylag egyszerű beállítani ezeket a rádiókat, nincsen rengeteg opció, úgyhogy ezen kívül nem is nagyon változtattunk semmit. Na, tehát ugye nekünk a gyártó itt ígérgetett ilyen 800 megabites field test eredményeket. Egyébként 2 kilométeren mértek. Mi nekünk az előző tesztünk, tehát a zavart környezetes, az mekkora táv volt? Az hasonló volt, 2-2 fél között valahol. Jó, na és akkor, amikor ugye átszereltétek egy tisztább környezetbe, ott csökkent a táv, ugye? Persze, hát ott lementünk egészen 400 méterig, tehát találtunk ismét 2 olyan pontot, ahol tudjuk ezt tesztelni, és nincs 5 gigás zaj, tehát 400 méter volt a 2 pont között. Beállítások nem változtak, azóta kaptunk megint újabb firmware, tehát 5.01-es firmware volt az eszközön, vagy van most is, és így azért érezhetően jobb volt az eredmény. Egész konkrétan gigabit közelébe értünk, tehát 900 mega fölött volt az egy irányba végzett tesztek is, valamint a egyszerre 2 irányba agregált szintén 900 mega felett volt. És ez UDP vagy TCP? Igazság szerint mind a kettőt megmértük, UDP és TCP esetében is. UDP-n ugye, amikor mértünk kis csomagokkal, akkor nyilván alacsonyabb volt, akkor ilyen 180 megabit volt. Igen, de ez 64-es csomagméret. 64 bites csomagokkal. Utána mértünk még 512 bites csomagokkal és 1500 bájtos csomagokkal is. Az 1500-nál volt az, hogy 900 mega fölött volt az agregált átvitel. Tehát én szerintem mondhatjuk, hogy rendben van a rádió. Igen. Hát egyébként ez egy jó példa arra, mert ugye ez az első AX, tehát a Wi-Fi 6-os szabványon alapuló kültéri pont-pont megoldás, ami a piacot elérte. Most már ugye elérte, tehát ugye pár nappal ezelőttől már egy hivatalosan elérhető termék, ami azt jelenti egyébként csak, hogy a disztribútorok rendelhetik, és ha majd beér a különböző logisztikai útvonalakon, akkor elérhető válik a magyar piacon is. De a lényeg, hogy a termék egyáltalán piacot ér lassan, és ugye ez jól példázza az AX-es csipekben, meg az AX-es technológiában rejlő lehetőségeket, hogy a régebben ilyen gigabites sávok vágyálma, az tulajdonképpen most egy csökkentett áru 5 GHz-es, mert ugye a Force széria azért az mégiscsak nem a high-end 5 GHz-es megoldás, nem egy Infinite XG, nem egy Infinite, nem egy PTP széria igazából, a 670-es vagy bármi, valami proprietary adatátvitellel, meg ugye programozható csipekkel, hanem itt egy Wi-Fi csipet levettünk a polcról, és abból építettünk pont-pont linket. Pontosabban nem mi, hanem ugye a gyártó. De mégis érdekes, hogy gigabit környéki sávok, azok most már így kijönnek egy ilyen kvázi elérhető áru megoldásból. Hát igen, főleg ha azt nézzük, hogy ez ugye a Force 325-ös rádiónak tekinthető az utódja. Így van. Force 425. Ami meg ugye egy multipont kliens, tehát nem tudom a Cambium terveit, de feltételezem ez később AX-es multipont kliensként is fog működni majd ez a rádió. Ez tulajdonképpen kijelenthető. Próbáltam itt óvatos lenni az információt. Igen, bővebb infót nem tudunk adni, de az biztos, hogy az LPMP 4000-nek a kliense lesz ez a termék.
Ja, és hát pont-pontra pedig tisztességes. Én egyébként arra vagyok még kíváncsi, erről nincs is info, hogy a PTP 550-nek, 550L-nek lesz-e utódja. Így van, mert ez nagyon érdekelne. Ugyanis hát pont utóbbi fél év, egy évben azt mondom, akkor kezdett nálunk beérni ez. Tehát, hogy a PTP a szoftver utolérte igen a hardware-t, a PTP 550 esetében, meg hát ugye az egész AC-s EPMP vonalon, úgyhogy most már egy nagyon használható termék, az szeretjük, sokat is telepítünk belőle. Na az a kérdés, lesz-e PTP, mit tudom én, 650, az már volt, az nem lehet. 700-as is van az a military grade vonal, szóval igen, nehéz találni. Kicsit, mint a BMW-nél, ott is már nehéz beilleszteni még egy modellt lassan, mert... van minden. Jó, köszönjük szépen a tapasztalatokat, amiket megosztottál velünk, Petya. Reméljük a jövő hasonló tesztjeinél ugyanígy számíthatunk rátok. Mindenképpen. És a nézőknek megköszönjük a figyelmet. Ne felejtkezzetek el feliratkozni a csatornánkra, csengőgombot nyomjatok, és egyebeket, hogy mi hamarabb értesülhessetek a legújabb release-ekről. Sziasztok! Sziasztok!